mindenkinek majd csinálod. Tudom, hogy mindig azt kérdezitek, hogy miért pont ilyen hangon beszélek, meg ilyesmi, na most hát nem így lesz, mert megváltozzuk ezek is. És mostában ilyen hangon fog beszélni, rendesen. És a nyelvi hangomon már igazából telefonon nem tudom mi van, és egyfolytában beakadod más hangokat ki az igazi helyet. Szóval bocsi ezért mindenkinek erre is. És hát az a baj, az akartam elbeszélni veletek, hogy én próbálok live-okat csinálni, de egyszerűen nem megy. Szóval nektek kell a segítség, nekem kell a segítségetek, mert 50 feliratkozónál vagy 100 000-nél, vagy 10 000-nél, amit kiraktam leírásban, hogy annyi feliratkozó kell van. Ha alattam, akkor nem tudok jönni live-ot, hanem csak videót és shortot, meg ilyen közönséget, ami azon kijelben nekem. És csak annyit tudok nektek csinálni, de amúgy tudnák csinálni nektek live-ot is. Csak majd azt mondjátok el, hogy lehet úgy csinálni live-ot, hogy az visszanézhető legyen, mert ha akartok olyat, akkor én is csinálok, csak azt nem tudom, hogy kell. Szóval majd el kéne mondatok azt is. Bocsa, hogy megy a Peppa közben, mert a kis tesóm nagyon szereti a Peppát, a Nandi mesét, ilyeneket szokott nézni. Bocs, azért erre is szólok mindenkinek. Igen, erről akartam még beszélni, mert hogy amúgy Szandi az igazi nevem, és hát nem igazi hangom van, meg halkan szoktam beszélni általában. Általában hangosan szoktam beszélni, csak a telefon veszi be halkan. De most próbáltam ilyen rendes hangot venni, általában csak így szoktam beszélni, mutatom. Sziasztok, mai videóban ilyen szoktam beszélni, és most felvettem a hangerőt. És hát arra akartam még beszélni, hogy a Szandi az igazi nevem, és azt mondtam már előbb, oké, bocs, mindenkinek bocs. És hát írjatok le kommentben, hogy milyen videókat csináljak meg, mert én nem tudom eldönteni. Most egy csomó videót néztem mostanában, és úgyis egy 5 órát elvesztettem a napommal, hogy próbáltam, megkerestem, hogy kell videót felrakni, mert még csak egyet raktam fel, és ez pedig ez is egy videó lesz, mert láthatjátok videóban. És hát ez a második videóm életemben, most töltöttem fel ma, megraktam fel ezt a 2 videót, és én már tudom, hogyha kell felrakni videót, meg live-ot, csak live-ot nem tudom úgy megcsinálni, hogy visszaidézhető legyen, meg 50 000 feliratkozó kell, nem csak 50. Már 50 nap, meg 10 000-nél azt nem engedik. És nekem még csak 12 van. Mi az a padlás? És nagyon nehezen megy az, hogy több feliratkozó szerzek, mert hát 100 videót töltök fel néha. Igazából nem. De amúgy szoktam sok videót feltölteni, és egyszerűen nem tudom elérni azt a fokozatot, az 50. És az egy barátomnak, most nem mondom a nevét, mert azt mondta, hogy elszóltam neki erről a videóról, és mondta, hogy ezt nem mondjam már neki. Nem mondjam már a csatorna nevét, meg ennyi igazából. És mondtam, és neki 24 feliratkozója, nem tudom, hogy. És nekem kéne most 50, és nem, és abszolút nem tudom, hogy mit töltsek fel, abszolút. És én ezzel már ki vagyok 1 éve. Mert ezt már visszanéztem a régi videómat,
az legelső, az 2023-ban töltöttem fel, és azóta már sok minden történt. Sok minden. Vagy lehet, hogy már régebbi videóim vannak, csak az YouTube már nem mutassa be nekem, és csak nektek. És hát nem tudom most mit csináljak, milyen videót nektek, mert bármit csinálhatok, de lejár a mindjárt felvételem, szóval mert most én lejár mindjárt felvételem. Még 49 van nekem. És hát nem tudom mit csináljak, de most elköszönök. Szia!